Baj van. Mi a baj? Beszartál? Nem. Ha nem. Nagyon büdös van a lakásban. Beszartál. Nem, hanem olyan szag van, mint hogyha meghalt volna egy patkány. És szerintem a virsli felpuffadt, és szerintem osztódásnak indult. Ki kéne dobni akkor a virslit? De nem merek hozzányúlni, nagyon büdös, olyan büdös, mintha egy görény halt volna meg. Az, ami ott van fent a polcom? Levegyük. Majd te leveszel, én nem megyek, én nem veszem le. Várjál, leveszem. Nagyon büdös, de úgy mondom, hogy ilyen... Hú. Osszátok, ő leveszi. Osszátok. Igen, be van duzzadva. Ez mitől van? Hát mert rohad. Fordítsak meg, nem penészes. Büdös? Nagyon. Vele kibontam. Ne bonts ki, meghalsz a bűztől. Igen, de ha eldurran, Rád fröccsen az egész. ezt tud fröccsenni, várja, itt az oldal. Megbökök. Ne bökk ki, mert dögbüdös. Tényleg? Igen. Akkor mit csinálj? Dúj zacskóstól dob bele egy szatyorba. Mi a? Szoktam ki a pacsatát. Fekete. Jó, fekete dől. Hú, ez nagyon fölös. Nem követlek ki, Hannes.